a 260 éves Batthyány kastély Bicskén. Itt működik jelenleg a Kossuth Zsuzsa gyermekotthon. A kastély kertjére, ahogyan ez a tábla is hirdeti, nemrég költöttek több 100 millió forintot. Majdnem 100 gyerek él itt, ám attól félnek már nem sokáig. Több nevelővel és gyerekkel is beszéltünk az otthonból, de nyilatkozni egyikük sem mert. Azt azonban elmondták, rettegnek, mert úgy tudják, hogy januártól ebből a kastélyból ide, a város szélén található menekültáborba kell költözniük. Az általunk megkérdezett bicskeiek ennek nem örülnének. Én ezt nagyon butaságnak tartom, mert a gyerekeknek ott nagyon rossz helye lenne. Itt még jó helyük van, ott még jobban el fognak kanászodni, és hülyeséget fognak csinálni. A Házon kívül című műsor október elején tárta fel, hogy az otthon igazgatója éveken át több rábízott fiút is molesztált. A helyiek egy része ezt a történetet azzal kötötte össze, hogy az otthont meg akarják szüntetni, mert valakinek kell a kastély épülete. Oda akarják a gyerekeket levinni, hogy a mészáros a cég veszi meg, vagy... De ezt az otthon fenntartója cáfolta. A gyermekotthont valóban átszervezik, de azért, hogy a gyerekek ugyanott, de kisebb létszámú lakásotthonokban élhessenek. A kastélyból pedig, hogyha megtörténik 19 végére a kiköltözettetése a bentlakásos ellátásnak, ugyanúgy hasznosítani fogjuk a belső iskolát, amelyik egy külön épületben van, a tornatermet, a kiszolgáló egységeket, magában a kastély épületben pedig a nyaraltatási tevékenységet fogjuk majd folytatni. A kormány egyébként már uniós pályázatot is benyújtott, hogy első ütemben két, egyenként 12 fős lakásotthont építsenek a kastély udvarán, és oda helyezze át a gyerekeket.